Szombaton rendezték meg az első székesfehérvári képregényfesztivált a Voke Vörös Marti Mihály Művelődési Házban. A rendezvényen bőrzét, alkotói és kereskedői standokat tartottak, műhelybeszélgetéseket, előadásokat szerveztek, volt képregényrajzoló workshop és számos egyéb program. A látogatók képregényeket, kiegészítőket, ajándéktárgyakat és 3D-s figurákat is megvásárolhattak. A fesztivált azzal a céllal hívták életre, hogy a hazai képregénykultúrát népszerűsítsék, támogassák a magyar alkotókat és új közönségrétegeket is bevonjanak, elsősorban Székesfehérváron. Itt is kialakult a hazai képregénypiac. Van még hova fejlődnünk, de már kezd kialakulni egy ilyen kemény mag, és ugye mi is Dunajlásban azt tapasztaltuk, hogy az emberek, hogy mondjam, kialakul rá az igény, tehát kialakul egy törzsközönség, különösen ott nálunk is sok gyerek is szokott jönni, itt is van ugye most rajzolás is, tehát, tehát árusok vannak, ugye meg lehet vásárolni bármilyen képregényt, illetve a hátsó teremben előadások vannak, éppen a nyitó előadás a Batmanről volt. Az eseményen személyesen is bemutatkozott több magyar alkotó, köztük Rebel Ádám képregényíró is. Nyilván, mint rajongója voltam már a műfajnak, tehát gyerekkoromban Garfield, Pókember, Batman képregényeken nőttem fel, de mint alkotó el se tudtam volna képzelni magam. Aztán egyszer csak jött egy ilyen inspiráció, egy eléggé személyes kötődési történet, és igazából elkezdtem úgymond kutakodni, hogy mégiscsak egy képregény miből áll, tehát a technikai része, így a szakmai fogások, hogy például hogyan kell egy képregényt szerkeszteni, egy kiadványt. A fesztivál keretében több kiadó és alkotócsoport is jelen volt, mint például a Comics Mania vagy a Fantasgard, valamint egyéni alkotók is kínálták portékáikat. A látogatók a standoknál válogathattak a különféle műfajú képregények és gyűjtői kiadványok között.